Budakeszi. Ahogy kinyitott, már is mentem, ez ott egyszer kajáltunk a vele szembe egyszer egy évvégi. Igen, sőt, kétszer is. Hát nektek kétszer, de én csak egyszer voltak el. Egyre kell nagyon vigyázni, ez a jöhet a társaság, nem utálja annyira távolni. A tiszafának mindene mérgező. Egy kivétel a piros gyümölcs termésre, a gyümölcshús. Abból az idősebbek régen lekvát készítettek, de a mag az rettentő mérgező, tehát papírozni kell rendesen.
vannak a nyitva termők és a zárva termők, hogy ugye őskorban kezeljük a dolgokat. Ezek már a pár zsurrok, páfrányok, meg egyéb után jelentek meg rokonfajta. Mind a kettőnek toboz termése van, és ez a cédrusféléknek a gyűjteménye, mert cédrusból is a jó emlékszem 40 fajta van a világon, amit hála a MÁV propagandának minden korombeli ismer, mert Hajdalában, amikor felszálltunk, amíg hajdali fapados vonatra volt, minden kocsi végén ilyen négy kis keretes valami, egyik oldalt munkácsi ásító illata volt, az mindenkorében ott volt, a másik garantált meg csontvárító, ami van, hogy így van, igen.